A folyami féderezés egy olyan rendkívül izgalmas horgászmódszer, amelyet jó szívvel ajánlok, hogy próbáljon ki mindenki. Azonban tudom jól, hogy ez nagyon sok esetben már az első lépéseknél problémákba ütközik. Mi ennek az oka? Elég, ha ránéztek a vízre, egy monumentális víztömeg áll előttünk, amely ráadásul folyik is. Minden nehezebb a kosár, erősebb a bot, tehát teljesen más felszerelés és technika igénye van egy ilyenfajta horgászatnak, mint egy állóvízi pecának. Éppen ezért ebben a filmben azt szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan tudjátok ezeket az első akadályokat úgy meglépni, megugrani, hogy utána élvezetessé váljon ez a fantasztikus horgászmódszer. Tartsatok velem erre a késő-őszi márna horgászatra, amelynek a keretein belül minden apróságot igyekszek megmutatni, érthetően, egyszerűen, felhasználóbarátan. Mint azt látható, azért túl nagy felszerelési igénye nincs ennek a fajta technikának, kell egy biztos harcálláspont, egy masszív szék, vagy egy láda, egy tálca, hogy ne kelljen hajolgatnunk, és kell egy nagyon erős bottartó, amellyel megfelelő pozícióba tudjuk a botot tartani. Na de, mi az alapja ennek a folyamipecának? Kezdjük ezzel. Az egésznek a csínja, bínya és az alapja az, hogy olyan masszív tömeget kell nekünk bejuttatni ebbe a rohanó vízbe, amely ott, ahova bedobtuk, ott stabilizálva van, ott megáll, és megfelelő minőségben képes felkínálni a bejuttatott csalógatóanyagokat és csalit. És tulajdonképpen ezzel le is zárhatjuk a dolgokat. Ha ezt tudjuk biztosítani, akkor készen vagyunk, akkor már csak a halakon múlik minden. Na de hát ez sajnos nem ilyen egyszerű, és ez okozza a nehézséget, ugyanis hogyan találjuk meg azt a tömeget, ami éppen nekünk ahhoz a horgászathoz kell. Nagyon sok tényezőt kell figyelembe venni. A legelső az a mi felszerelésünk teherbírása és a mi magunk teherbírása. Az, hogy mi milyen messzire vagyunk képesek egy nagy tömeget, milyen minőségben tudjuk mi azt bejuttatni, és milyen biztonsággal. Ha képesek vagyunk nagy tömeggel nagyot dobni, akkor onnantól kezdve jön a következő lépés, hogy olyan kosarat kell választani, ami ott megáll. Ha azonban ez nem megy, akkor kompromisszumot kell kötni. Meg kell nézni azt, hogy mit bír a felszerelésünk, mekkora kosarat tudunk segítségével bedobni, mi mekkorát tudunk dobni. Ha ez megvan, akkor meghorgászunk a víznek azt a szakaszát, ahova mi ezt be tudjuk juttatni, és tulajdonképpen vagy fogunk halat, vagy nem. Ez is egy megoldás, így is el lehet kezdeni a folyamipecát, és sok esetben ez működik is, ha szerencsénk van, és jó szakaszon próbáljuk, akkor tudunk így halat fogni. Azonban, ha szeretnénk az, hogy a mi kezünkbe legyen az irányítás, akkor érdemes olyan felszerelést választani, amely képes nagy terheket bedobni a vízbe, és olyan kosarat választani, ami megáll ebben a rohanó vízben. Ez, ahol most vagyunk, ez egy gyorsfolyású, kavicsos hajzatú szakasz, én ezeket kedvem, ezeket szereti a márna, a padúc és a hasonló ilyen gyorsfolyású halak, és itt szükség van arra, hogy nagy tömeg legyen bedobva. Az, hogy ez mekkora ez a tömeg, és hogy milyen bottal juttatom be, erre a későbbiekben fogunk még kitérni, mert talán itt is fontosabb ennél a horgászmódszernél maga a technika, hogy hogyan juttatjuk be az általán kiválasztott tömeget oda a vízbe, hogyan stabilizáljuk a végszerelékünket, és hogyan keressük meg azt a kosarat, ami azon a szakaszon, tehát annak az áramlási viszonynak ellen tud állni, ahova mi képesek vagyunk azt bejuttatni. Mert ugye ez az alapja mindennek, hogy a végszerelékünk stabil legyen. Mutatom is. Az alapja ennek a fajta pecának, hogy olyan kosarat válasszunk, és helyezzünk fel a végszerelékünkre, amit szintén részletesen be fogok még majd mutatni, amely üresen is képes megállni abban a sodrásban, ami ott bent uralkodik. Ez nagyon fontos dolog, és sokan itt hibáznak, hogy megtöltve dobják be a kosarat, az stabilan megáll, viszont ha kiódódik a cucc belőle, akkor egész egyszerűen megindul a kosár, elkezd döcögni, elkezd mozogni, vagy mondjuk a kaja úszik egyből arrébb, már mondjuk süllyedés közben kiódódva a kosárból. Úgyhogy nagyon fontos, hogy üresen megálljon ez, és olyan kosár legyen, amely stabilizálható, de majd erre is visszatérünk, most nézzük magát a dobás technikát. Fontos, hogy itt mindent lassan, óvatosan, megfontoltan kell csinálni. Itt nincs helye a kapkodásnak, attól nem lesz jobb, attól nem fogunk több halat, viszont baleset veszélyes.
Megnézzük nagyjából, hova szeretnénk horgászni. Nekem most ki van klipszelve az Ocean 45-50 méterre, azt a távot szoktam itt horgászni, és nektek is azt javaslom, hogyha folyóvízen is pecáztok, akkor is akasztatok klipszet, hogy szép legyen a dobás vége, szépen terüljön ki a végszerelék, és pontos legyen a peca, ami szintén nem elhanyagolható. Ha ezt be tudjuk oda dobni, kiakad, leér, akkor elfoglaljuk a pozíciónkat, letesszük a botot, és nézni kell a botnak a spiccét. Hogyha a spicc belefeszül, mert ugye, hogy a víz leér vagyis a zsinór ráér a vízre, belekap a sodrás, és elkezdi húzni, és egy ilyen öblöt csinál, egy ilyen hasat csinál a zsinórnak, mert egész egyszerűen belefeszül a sodrás, az húzza egyébként el a kosarat. Tehát maga a kosár az nem menne arrébb, viszont ez az 50 méter zsinórba belekap a víz, az akkora erőt képes kifejteni, hogy arrébb húzza a kosarat. Ha ezt mi meg tudjuk akadályozni egyrészt a kosár tömegével, másrészt pedig azokkal a karmokkal, ami van a kosáron, akkor nyert ügyünk van, és ahova beér a cuccunk, az ott is marad. Most belefeszült már a sodrás a zsinóromba, szépen belegörbül a spicc, és nem mozdul. Ez a jó. Ha mozogna, az azt jelentené, hogy egész egyszerűen pattog a fenéken a kosár, mert arrébb rántja a zsinór. Ez így most stabil, úgyhogy meg vagyunk. Ezt addig kell próbálgatnotok nektek is az adott helyen, amíg ezt nem éritek el, hogy bedobás után leér, tehát érezni lehet, hogy lekoppan az a nagy kosár fenékre, leteszitek a botot, nézitek, és hogyha nem mozog, nem pattog, akkor meg vagyunk. Akkor lehet tovább lépni, és megnézni az etetőanyagot, hogy áll, mert azt már az előbb bekevertem. Ha megszívták magukat a szemcsék, akkor elkezdhetem az alapozó etetést. A sikeres folyami horgászat egyik sarkalatos pontja a megfelelő etetőanyag. Itt, amit most bekevertem, ez nagy dévér és sajtos bajszosnak az egy-egy arányú keveréke, de attól sokkal fontosabb az, hogy jó állaga legyen a kajának. Nagyon fontos, hogy megfelelően szívja meg magát vízzel, tehát érdemes egyébként már előző nap bekeverni az etetőanyagot, és kellően nehéz szemcséket tartalmazzon a kaja. Lehet ez etetőanyag, lehet ez egyébként mikropellet, színes, ízes mikropellet, amivel szintén nem tudunk mellélőni, de lehet az mondjuk ragasztott csont is. Én most már a horgászatra készülök, úgyhogy az etetőanyagon kívül, ami egyébként teljesen jó állagú, csak azért nem kerül átrostálásra, mert természetesen otthon hagytam a rostát, de szerintem ez előfordult már mással is. De így morzsolva szerintem alkalmassá tudom tenni arra, hogy használatra kész legyen. Szóval, ami még bejut most a vízbe, az epres kárp mikropellet, szereti a márna, szép nagy szemcsézetű, nehéz, ott marad a fenéken, úgyhogy ideális ez a pecához. Ezt majd szép apránként adagolom hozzá. És ami még fontosabb, az ragasztott csontkukac. Ennek elkészítése is már egy ilyen misztikum úgy azoknak, akik nem szoktak ilyet művelni. De most nem mutatom, hogyan lehet ezt a lehető legegyszerűbben, sallangmentesen megoldani, úgyhogy használatra kész legyen, és pont. Minden más azt meg kell hagyni a profi versenyzőknek, mi most az alapokat fogjuk itt átnézni. Ugye nagy mennyiségű csontkukacot horgászboltban tudunk vásárolni, ezt így ilyen fűrészporral keverve adják, azért, hogy ne fulladjon be, és ne nedvesedjen be, ne másszon szana szét. Ez itt, ami van előttem, ez nagyjából szerintem olyan 2,5 liter csontkukac lehet. Nagyon fontos, hogy ragasztás előtt vegyünk ki belőle csalizni, mert ugye a ragasztottat azt nehéz széttépkedni már, úgyhogy érdemes belőle kivenni, csalizni, így. A következő fontos lépés az az, hogy ezt a csontkukacot, ha nem is nagyon, de kicsit meg kell takarítanunk a fűrészporttól, mert nem fog összeragadni. Ez lehet rostát használni azoknak, akik nem hagyják azt otthon, de mivel ez most már így történt, ezért én a merítő fejembe fogom ezeket a csontikat belöntögetni és lerostálni róla a fűrészport. Találékony horgász mindent megold. Ezt ide letámasztom, magasról öntöm bele, hogy a szél segítségével azért a könnyű fűrészport darabok már eltávolodjanak belőle, a maradékot pedig lerostálom. Így, ide átkerült, elkezdem itt dörzsizni, és akkor szépen potyognak ki a fűrészport darabok. Nyilván marad benne is, tehát majd a Duna annak rendezi a sorsát. Ehhez, ami úgymond opcionálisan adható, az kavics. Nem azért kell kavics hozzá, hogy nagyobb legyen a tömege és lemenjen a fenékre, mert ugye
az a 170 vagy 200 vagy 250 g-os kosár úgyis leviszi a fenékre, hogyha ez mondjuk hungarocelből lenne. Nem azért kell. Azért kell, hogyha ragasztót rászórom, akkor a kis apró kavics szemcsékre ráragadnak a csontik, leér az a fenékre, és sokkal nehezebbek lesznek, amíg ugye a ragasztó fel nem oldódik, és jobban lehet koncentrálni úgy a halat, hogyha van egy kis kavics a cuccba. Ezt vagy megvesszük itt kereskedelmi forgalomba, készen, vagy rostálunk itt magunknak a parton, hogyha ilyen kavicsos pályán vagyunk. Hát én most az egyszerűbb megoldást választottam. Ebből egy 2-3 marékkal teszek hozzá. Így. Többi jó lesz legközelebbre. Szépen elkutyulom, és teszek hozzá egy kis vizet. A vizet azt nem öntöm, hanem kézzel fogom elkeverni, hogy a csontiknak a felülete és a kavics felülete úgy picit nedves legyen, nem kell nagyon, csak egy picikét legyen nedves. Így. Következő lépés, a csonti ragasztót teszünk rá, ez is kereskedelmi forgalomba kapható, ilyen fehér por, rá kell szórni, és akkor megragadnak a csontikák, igazából leegyszerűsítve ez így néz ki. Ebből szórok rá, nem kell túl sokat, így a tetejét megszórom vele. Jó, hogyha ez megvan, akkor ezeket itt szépen át kell keverni, mindenhova jusson a porból, és hogyha azt látjuk, hogy rá van fehéredve úgymond a csontira, akkor még egy kis nedvességet adunk neki, nem sokat, csak keveset. Így, szépen addig kavargatjuk, míg azt nem látjuk, hogy a ragasztó elkezd kötni, és hát először nyilván a kezünkhöz fog ragadni. Tehát vannak ennek apró ilyen mesterfogási, hogy lehet úgy ragasztani, hogy ne legyen mindenhol ragasztós, de azt megtanulni, meg elsajátítani, az szerintem általános felhasználáshoz szükségtelen. Így ez most már úgy néz ki, hogy elkezdenek ragadni a csontik. Tehát ezt onnan látom, hogy ha ránézek a kezemre, akkor azért sas szemem észreveszi, hogy ragad a csonti. Úgyhogy nincs más hátra. Még egy kicsit kevergetem, amíg tudom, és utána összepasszírozom itt a kis csontikákat, amik már közel sem nyüzsögnek annyira, mint ezelőtt 5 perccel. Így, hogy mindenhol kössön a ragasztó, és ha ez megvan, akkor a továbbiakban ennek a használata nagyon egyszerűen fog működni. Belenyúlok, kiveszek egy kis darabot, készítek ebből egy galacsint, így, ezt beleteszem a kosár közepére, és tulajdonképpen ragasztott csonti használatra kész. Nyilván nem egy profi ragasztás, de igazából tökéletesen használható és meghorgászható vele a víz. Elég ennyi alapozó etetés, dobtam körülbelül 5-6-ot etetőanyaggal egy helyre. Ez bőven elegendő, inkább dobjuk az első órát sűrűbben, aztán majd csak odáll valami. A horgászat menete egyébként innentől kezdve, megmondom őszintén, nem túl bonyolult. Én beakasztottam ide a kis kapocsba a horogelőkét, a horogra fel fog kerülni 4-5 szem csonti, a kosárba ragasztott csonti, hogyha már odaáll a hal, akkor lehet emelni annak a mennyiségét, ragasztott csonti és kaja, aztán dobni, és előbb-utóbb ott lesz a hal.
Ugye ez már egy egyszerűnek hangzik, persze azért vannak itt a kivitelezésben apróságok, amelyeket majd még meg fogok mutatni. Most viszont szeretnék egy dolgot leszögezni, mégpedig azt, hogy ez a film nem véletlenül készül itt, ugyanis ennek van egy olyan szándéka is, hogy szeretném nektek bemutatni az új Biden McIvo folyóvízi botcsaládot, amely Extreme 500 River Feeder névre hallgat. Szeretném ezt nektek úgy bemutatni, hogy az hiteles legyen. Éppen ezért nem csak itt forgott már a kamera ezzel a bottal kapcsolatban, hanem más helyszíneken is. Ugyanis tudtam jól, hogyha ide jövök pecázni, itt nagyjából ezt a távot kell horgásznom. És azt is tudtam, hogy felmerül bennetek az a kérdés, hogy lehet-e olyan szituáció, amikor ettől messzebbre kell folyóvízen horgászni. Nos, igen, előfordulhat, mégpedig például horgászversenyen. Nemrégiben került megrendezésre a Kékdunai Horgászegyesület évi őszi folyami horgászversenye a Duna-Keszi magasságában, ott a Duna szakaszon, ami hasonlóan kavicsos egyébként, mint ez, csak jóval sekélyebb, és ott az volt a tervem, hogy mindenkitől távolabb próbálok meg rendkívül stabilan, tehát nagy tömeggel horgászni, ugyanis a sekély vizet, sekély rohanóvizet csak úgy lehet meghorgászni, ha az pontos, stabil, és ott marad a kaja, a csonti, és minden, aminek ott kell lennie, egy pontban, és akkor van esély megfogni azt a kevés halat. 70 méterre akasztottam ki ott a zsinórklipszet, de volt egyébként 75 méteren is, amikor próbálkoztam, és olyan jól sikerült ez a peca, ami egyébként az úgymond élesben, tehát versenykörülmények közt első bevetése volt ennek az új dunai, illetve folyami féderbotnak, hogy sikerült megnyernem azt a horgászversenyt. Természetesen a kamera akkor is forgott, a következőkben még ideál a hal az etetésünkre, addig nézzétek meg az abból a horgászversenyből készült összeállítást. A Kékdunai Horgászegyesület őszi versenye a Duna-Keszi magasságában található régi strand területén került megrendezésre. Ez egy kavicsos, lassan mélyülő szakasz, amelyet elsősorban a gyors vizet kedvelő halak szeretnek. A versenyre közel 40 induló nevezett be, így végigültük ezt a csodaszép pályát. Elsősorban a márna és a paduc horgászatára rendezkedtem be, hiszen néhány évvel korábban már pecáztam ezen a részen, akkor is egy versenyem. A horgászatot a nagy hajóforgalom miatti állandó vízszint ingadozás, valamint a sekély víz és a meredek medertörés nehezítette. Ezen a részen versenykörülmények közt csak akkor tudtam régebben is halat fogni. A távolra 60-70 méterre vetettem be a végszerékemet, így erre készültem most is. A nehéz, stabil kosarat egy pontba dobálva sikerült a nagyobb testű lánykoncérokat egy helyre gyűjteni, és fogni belőlük néhány kapitális egyedet is. A pontos távoli horgászat kivitelezésében volt nagy segítségemre az új Biden McIvo Extreme 500 River Feeder 395 cm hosszúságú horgászbot, mely a nagy távolságot is viszonylag pontosan meg tudtam horgászni.
Ráadásul a pillekönnyű és rugalmas bottest nagyon hasznosnak bizonyult, mikor a halakat a meredek törésen kellett átemelni. A leánykoncérok mellé egy szép paduc és egy 1 kg 70 dekás márna is beköszönt. A kifogott halakat a verseny közben is mérlegelték a versenybírók annak érdekében, hogy ezek a vad szilajhalak ne sérüljenek fogságban. Sajnos az utolsó harmadában a versenynek a végszelléke elakadt, így az addig használt felszerelést sajnos nyugdíjaznom kellett, így fel kellett vennem egy másik botot, ezzel már kicsit nehezebben ment a pontos távoli horgászat, és vissza is kellett vennem az addig meghorgászott távból, de szerencsére egy 2 kilós koncért sikerült még onnan kicsalogatni, és meg is tudtam ezt sikeresen fogni. Ezzel a hallal sikerült bebiztosítanom a győzelmet. Most tudtam először használni éles körülmények között horgászversenyen az új Kaiwo folyóvízi féderbotot. Hát fantasztikus vele pecázni. Igazából az a probléma, hogy csak egy van belőle egyelőre, a prototípus, ez a tesztbot, amit ma nyúztam. Sajnos csak fél időig bírta, aztán hát elakadtam és beszakadtam, úgyhogy fel kellett vennem más botot, de fantasztikusan dolgozott. Annyira stabilan tudtam vele meghorgászni azt a 70 méter, bizony 70 méter nagy, nehéz kosárral, hogy tudtam róla fogni csodálatos halakat. Tehát a leánykoncerttól kezdve a márnáig óriási peca volt, viszont ehhez tényleg kell speciális felszerelés. Lássuk a továbbiakban, hogy mi is ez. Mióta megjelent kínálatunkban a Biden Team Feeder Kaiwo 425, illetve 395-ös Longcast távdobóbotok, azóta rendkívül sok pozitív visszajelzést kaptunk azoktól, akik megvásárolták ezeket a termékeket és horgáztak vele. Nagyon egyszerű ennek a magyarázata, ezek a botok olyan szintre emelik a dobásképességet, illetve a dobások minőségét, ami eddig nem volt tapasztalható. Sokkal magabiztosabban, sokkal bátrabban állnak bele a horgászok a dobásba egy olyan bottal, ami garantált, hogy bírja mindezt. Nos, most bővül ezeknek a botoknak a szortimentje, ugyanis egy olyan folyóvízi
féder botcsaládot szeretnék most bemutatni, amely garantált, hogy bírja azt a megterhelést és azt az igénybevételt, amit ennek az iszonyatos víztömegnek a meghorgászása kíván. Ez a horgászbot az Extreme 500 River Feeder nevet kapta, mégpedig azért ezt, mert ezzel akár 500 g dobósúlyt is képesek vagyunk bejuttatni. Ugye ezeknek az anyagfelhasználása, illetve a gyártástechnológia az maradt ugyanúgy a Kaiwo-tól már megszokott minőség, azonban ezek a botok erősebbek, mint a longcast féderek. Nyilván ezért is nagyobb a dobott súlytartományuk, amely jelen esetben 100-500 g. Tudom, ritkán fordul azért az elő, hogy akár egy fél kilós tömeget is kell bedobnunk horgászat céljára, de nem csak ezért fontos ez, hogy ekkora a dobós súlytartománya, hanem azért, mert ezeket az általános, már hogy folyóvízen általánosnak mondott méretű kosarakat, tehát ez a 150, 200, 250 vagy akár 300 g öntömegű kosarakat is olyan magabiztossággal és kis túlzással könnyedén lehet bedobni, amely rendkívül bátor dobásokat eredményez, és higgyétek el, hogy ez a magabiztosság a legfontosabb, mert sokan azért nem képesek meghorgászni ezeket a vizeket, mert nem bíznak egész egyszerűen a felszerelésükben. Nos, ezekben a botokban maximálisan feltétel nélkül meg lehet bízni, hogy bírják az extrém megterhelést. 3 különböző méretben érhető el ez a bot a kínálatunkban, illetve lesz elérhető a közeljövőben. 300, 360-as és 395-ös EXH jelzésű változatok ezek. Nyilván én most a leghosszabban horgászom, és az előbb látott úgymond kis összeállításban, a verseny volt bemutatva, ezzel horgáztam, mert ezzel lehet a legnagyobb dobástávolságot elérni. A középső tag az egy ilyen általános méret, míg a 300 cm-es az azt a célt szolgálja, amikor mondjuk erdő alatt horgászunk, vagy esetleg meredek kőszóráson kell horgászni, és nem fér el a hosszú bot az ágaktól, akkor jól jön egy ilyen rövid, de bivajerős bot. Fontos, hogy ezek a botok annak ellenére, hogy ennyire erősek, egyáltalán nem durungok. Rendkívül rugalmasak, és rendkívül jól lehet velük halat fárasztani. Nagyon jól tolerálják a nagyméretű kosarak úgymond rángatózását is, miközben halat fárasztunk. Nyilván kell ugye, hogyha kisebb horgászunk, akkor erőgumit használni, de ez a rugalmasság, amit ezek a botok nyújtanak, ezek nagyon magabiztossá teszik a halak fárasztását is. A botokhoz 2 spitz tartozik, 5 és 6 unciásak, ezek nagyon jól jelzik a villámgyors kapásokat is. Egyébként megjelenésüket tekintve ezek a pálcák nem sokban térnek el egyébként a longcast botoktól, ugyanúgy a gyűrű kiképzésük, a gyűrű kiosztásuk és elsőrendezésre mindent megegyezik azzal, egy valami nem, az a teherbírás. De hát folyami botoknál, folyóvízi botoknál ez a legfontosabb. Ezt a rendkívül nagy dobósúlytartományt és azt a dobóképességet, amit ezek a botok jelentenek, nem csak egyébként folyóvízen tudjuk kamatoztatni, hanem például akkor is, amikor nagy tömegű etetőkosárat, illetve etetőanyag gombócot kell bedobni messzire etetés céljára. Például a maconkai víztározón van ez a jellemző horgászmódszer, hogy etetni kell egy pontot, majd azt túlhorgászva lehet jó halakat fogni. Ezt mutattam be egyébként a Method Suli 49. részében. Ebből nézzétek meg, hogy milyen könnyedén, egyszerűen, és ami nagyon fontos, milyen pontosan lehet ezzel a 395-ös EXH bottal 90 méterre bedobni ilyen narancsméretű gombócokat. Ugye azt említettem, hogy a boilies szakemberek itt spomba letetnek. Ahhoz, hogy a spombot be tudják dobni az általuk kívánt távolságra, speciális felszerelésre van szükség, méghozzá spotbotokkal letetnek. Azonban én ugye rugalmas botokhoz vagyok szokva. Hogyha egész nap végigdobálom a napot ezekkel a Kaiwo botokkal, akkor ha közben fel kéne vennem egy ilyen erős spotbotot etetés céljára, egész egyszerűen nem menne vele pontosan a dobás. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, nekem egész egyszerűen kell egy kis idő, míg átáll a karom, átállok az erősebb, durungabb botokra. Éppen ezért kell egy olyan felszerelés a pontos horgászat kivitelezéséhez, ami hasonlóan rugalmas, mint azok a botok, amikkel pecázom, viszont lényegesen, de tényleg lényegesen nagyobb a terhelhetősége és a dobósúlytartománya. Hát immár ez is elérhető, és ezt a tulajdonságot, ezeket a tulajdonságokat elsősorban folyóvízi botok tudják, hiszen ott szükség van a rugalmasságra a kifogható halak biztonságos fárasztás érdekében, de szükség van a stabilitásra, az erősségre ahhoz, hogy a nagy tömegű kosarakat be lehessen dobni.
Nos, most nem olyan nagy tömeget dobálok, hiszen ez a kosár, ez megtöltve nem képvisel akkora tömeget, mint mondjuk egy folyóvízi kosár, ami lehet akár csak az öntömegét tekintve is 300 g. Viszont ezt távolra kell eldobni. Ezt 90 méterre kell eldobni pontosan. Ehhez, amit én most használok, az a Kaiwo bot családunk egyik új tagja, az Extreme 500 River Feeder névre hallgat. Egyébként a jelzése az 395-ös EXH. Ez a bot, mint említettem, kifejezetten folyóvízi felhasználásra készült, de az ilyen esetekben is kitűnően alkalmazható, hiszen rugalmassága miatt rendkívül könnyű vele dobni, nagyon pontosan lehet vele dobni, szépen lehet ezt a nagy gombócot oda beérkeztetni az etetésre, hiszen a víz nem olyan mély, nem csobban akkor át, mint egy atombomba, tehát gyönyörű szépen pontosan lehet vele dobni, és ezért kell ez a rugalmas bot, és nem egy ilyen erős szpomboláshoz is alkalmas bot, mert itt az etetés minősége is legalább olyan fontos, mint a pontosság és a távolság. És most el is jött az idő, hogy etessek, mert már rég volt dobva nekik kaja, még a végén odébb úsznak ezek a kis pikkelyesek. Mint azt említettem, mindenféleképpen használjunk dobókesztyűt, akkor is, amikor a megtöltött metatkosarat dobjuk be, de még fontosabb, hogy amikor etetünk, akkor legyen rajtunk vagy dobóúj, vagy dobókesztyű, mert ez az erős fonodzsinór, ez dobás közben, hogyha megcsúszik a fék, vagy valami baj történik, képes elvágni az ujjunkat. Vigyázzunk magunkra, ha lehet. Jó ideje pecázom már, és folyamatosan etetem fel a helyet, viszont a csak csontos horgászat egyelőre nem adott halat, és mellettem horgászik Sajti barátom, aki fogott egy gyönyörű szép márnát, ilyen hibrid csalizással, ilyen vegyes csalizással, mert azt jelenti, hogy egy wafter tűzött csal ötöskére, és azért még tűzött csontit is, és gyönyörű szép márnát fogott. Úgyhogy magamévá tettem ezt a technikát, feltettem egy ilyen epres waftert, ugye hát hiszen epres mikropelt került a csalogatóanyagba, mondom, rossz nem lehet. És kicsit rávártam, egy olyan 6-7 percet lehetett benne a cucc, és elvitte valami. Úgyhogy elképesztő, hogy itt is variálni kell folyamatosan, hogy meg nem találjuk a halak ízlését.
forog már nincs a szájában, mert szakál nélkül itt találtam, azt kötöttem meg így nagy hirtelen. Gyönyörű szép márna. Hát nyilván nem akkora, mint a Sajtié, de hát ő ül alul, ugye, mert én ilyen kedves vagyok, és ott a nagyobbak laknak. Remélem mostan ide álltok az etetésre a márnák, és fogunk többet is. Te pedig menjél haza, küld a többieket. Az se baj, ha nagyobbak lesznek. Szevasz! Mint ezt a film elején említettem, itt a folyóvízen, itt a stabilitás a legfontosabb. Éppen ezért kell olyan etetőkosarat választanunk, amely azon túl, hogy kellően nehéz ahhoz, hogy megálljon ott bent a sodrásban, rendelkezik valamilyenféle kapaszkodókkal. Vannak olyan kialakítású kosarak, amelyeknek az aljából csavar áll ki, és az rögzíti itt a sóder ajzaton ezt a kosarat, de ez például, amely a Big River modell, itt 4 darab ilyen egészen nagy köröm található, amelyek a laza ajzatba megkapaszkodnak, és nem engedik a kosarat tovább csúszni. Ez nagyon fontos, ugyanis ezzel sok tömeget tudunk megspórolni, már úgy értem, hogy kisebb kosár is megáll ugyanolyan áramlási viszonyok mellett, mintha nem lennének ilyen kapaszkodók ezen a kosáron. Nagyon fontos az is, hogy a kosárnak olyan formájának kell lennie, ami stabilizálható, tehát itt például ez az alagút forma az, ami a legnépszerűbb. Az már csak habatortány, illetve az már csak a modellnek a sajátossága, hogy miből van, de célszerű egyébként ezeket fémből készíteni, mint ahogy ez a Big River modell is van, mert ez erős, ez bírja az ütődést, bírja azt, hogyha a kavicságyon esetleg leleakad, ott pattog végig, és nem megy tönkre, nem hajlik szét, nem deformálódik, hanem erős. Ilyen kosár kell ide. Nagy előnyük ezeknek a botoknak a régebbi szériás folyóvízi féder botokkal szemben, hogy fárasztáskor rendkívül rugalmasak, és bár itt is van erő gumiktatva a végszelékbe, hiszen nagy a kosár, ugye az kiverni a halszájába a horgot, azért mindenképpen megnyugtató az, hogy látni a boton, hogy dolgozik, és látni, hogy kirugózza a halat, és nem csak úgy van, és nem csak úgy húzom vele, hanem fárasztom vele. Ez nagyon fontos. Főleg úgy, hogyha elmondom, hogy egészen pontosan 10-es horog van fönn, ami nem túl nagy ahhoz képest, hogy mekkora kosárral, mekkora halakra horgászom. És most le is akadt ide, természetesen a cucc. Akkor észen kell lenni és fölfelé húzni a cuccot, mert valószínűleg a törésbe akad be. Kicsit meglazítjuk, hogy kimenjen a hal, újra megfeszítjük, megint meglazul, megint megfeszít, és kipattintottuk a halat a törésből. Így nem kell pánikba esni, a hal megvár, jó szándékú. Lehet engedni a féket, de már csak akkor látjuk a halat, hogy nem megy be valami akadó, de szép márna. Ez az. Ez már combikás márna. Itt van, haltartóba beakadt. Nem mutatom a csalit. Ott van az édes szamóca wafter és a csontik. Gyönyörű, erőtől duzzadó folyóvízi harcos. Nagyon szépek ezek a halak. Megérdemlik azt, hogy vigyázzunk rájuk. Nézzétek meg, milyen háta van. Na menjél te! Az etetőkosár mellett természetesen nagyon fontos az, hogy megfelelő erősségű és minőségű végszelékkel horgászunk. Ugye a főzsinór, ami az orson van, az 0,22 mm-es, azon van egy 0,21 mm-es kizuna fonatzsinór, ez nagyon fontos, mert kell a nagy tömegű kosár dobálásához egy erős fonat,
És ugye itt a főzsinóron van egy ilyen nagyon-nagyon erős karabiner, amelyre rá van akasztva a megfelelő méretű kosár. Ez alatt nekem van egy ilyen Method gyorskapocsnak az ütközője, mégpedig azért van ez rajta, mert ez a tömeg azért, ha belendítem, az nagyon komoly erőt képes kifejteni ide, és ezt én szeretem duplán biztosítani, hogy átszaladjon a forgón, mert akkor elszakad minden. Van rajta egy ilyen műanyag ütköző, és van rajta egy ilyen tungsten swivel bead, ami szépen rá megy ide a forgóra, a 8-as méretű Carsweverre, így, és ugye ebbe a forgóba van kötve erőgumi, ez nagyjából olyan 40 centi hosszú, nem szabad ezzel spórolni, 10 centi nem elég, 20 centi nem elég, legalább kell 30-40 centi erőgumi, ahhoz, hogy a kosár elég távol kerüljön a horogtól és a haltól, meg hát azért, hogy kirugozza ennek a nagy kosárnak a folyamatos rázkódását itt a hal mellett. És az erőgumi kiválasztásánál ugye figyelni kell arra, hogy megfelelő erősségű legyen. Ebbe van belekötve ide ennek a végébe egy ilyen féder gyors kapocs, ami gyors előkecserét tesz lehetővé, de ez se feltétel, nyugodtan lehet egy kismetű forgót feltenni, aztán azt is tudjuk cserélgetni, illetve azon is tudjuk cserélgetni az előkét, amely jelen esetben nálam most fonott, 0,8 mm-es Brax fonott zsinór, egész egyszerűen azért, mert ez volt egyszerű nekem csalitüskével megkötni, mert csonti csalival nem tudtam halat fogni, valamiért nem ette meg a márna, kell mellé tűznöm egy kis waftert, annak érdekében, hogy elérjem a kapást, és hát ezt én fonottal tudtam most megoldani. A horog előke végébe pedig egy 12-es méretű, nem is 10-es, előbb 10-es mondtam egyébként, de elnéztem, mert azóta kellett új horgot kötnöm, és akkor láttam, ez igazából 12-es méretű csak ez a horog, tehát nem nagy, sőt inkább kicsi, de ennek a márnának most ez kell. Nem jó neki a nagy csali, nem jó neki a nehéz csali, nem jó neki a nehéz horog, könnyű horog, illetve kikönnyített, wafterrel kikönnyített horog, és pár szem csonti csali. Ez kell most a halnak. Tehát ha ez kell neki, akkor ezt kell adni neki. Majdnem elvitte a botot ez a márna. Nagyon komoly kapása volt. Alig ijedtem ide. Nagyon erős halnak tűnik.
Azt szeretem a legjobban a dunai horgászatban, hogy minden egyes nap újabb és újabb hasznos tapasztalattal szolgál, de ami ettől is fontosabb, az az, hogy olyan élményeket ad, ami miatt újra és újra visszatérünk ide horgászni. Egy azonban biztos, hogy a Duna csak annak nyílik meg, aki a megfelelő kulcsot helyezi be az árba, tehát megfelelő felszelléssel, megfelelő stratégiával és végszellékkel próbálja becserkészni a folyó lakóit. Tegyetek így ti is, és bármilyen nehéznek is tűnnek az első lépések a folyóvízi horgászat során, próbáljátok ki magatokat. Ha tetszett a film, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, és hasonló hasznos tartalmakért pedig kövessétek be a Haldorado Fishing TV YouTube csatornáját. Ha pedig bármiben szükségetek van segítségre, akkor ne tartsátok magatokban, keressetek bizalommal. Sziasztok!